Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntelek titeket Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntelek titeket Nem jön a számra a neve, bazd meg. Sziasztok! Simon János vagyok. Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntelek titeket a Kések Háza YouTube csatornán. Pertozsán Krisztián barátom közbenjárásának köszönhetően olyasmi történt velem, ami a 8 éves pályafutásom alatt úgymond soha. Külföldi cég megkeresett, hogy mutassam be egy termékét. Kitaláljátok melyik? Igen, a Peltonen. A Peltonen volt az, aki rám írt, illetve küldtem nekik egy bemutatkozó levelet, és rám írt, hogy szeretnének küldeni nekem egy kést. Nem kérnek más cserébe, csak mutassam be, és mondjam el a véleményem, hogy mit gondolok az adott termékről. Jó, legyen. Miért is ne? Mielőtt azonban belekezdenék, gyorsan egy ilyen kis előzmény. Nekem nincsen túlságosan jó véleményem az ilyen tömeggyártott skandináv késekről. A morához kapcsolódó viszonyomat mindenki tudja, úgy, hogy elismerem a használati értékét, de nekem a Falknivennel is egy komoly problémám volt, ugyanígy a tókkal. Tehát, hogy ezek a szappantartó és trabant kesztyűtartó keverék, porszívócső szűkítő, meg egyéb hasonló dizájnnal megáldott kopogós, lötyögős, kattogós, zakatolós tokok, én ezektől agyfaszt kapok, tehát nekem ez annyira nem jött be, de a skandinávok szeretik, és hát ti is szeretitek, és hát a Peltonen is egy finn kés, úgyhogy érdekes volt a történet. Azt elmondom, és azt elmondtam a Peltonennek is, hogy én reálisan szeretném értékelni a kést, tehát a kezembe lévő kést. Semmiféleképpen sem szeretnék olyan lenni, hogy megkaptam a kést, és azért jó mélyen. Nem. Elmondom mindazt, amit én a késről gondolok. Magának a Peltonennek a történelmébe nem mennék bele, mert Pertozsán Krisztián barátom egy 40 perces videóban tökéletesen felvázolt mindent ezzel kapcsolatban. Az bizony tény, hogy 1995 óta, ha jól tudom, a Peltonen késeket gyárt, tehát jövőre lesz 30 éves, és azóta nem sokat változtattak ezen a dizájnon. A lényeg az, hogy el is érkezett hozzám a Ranger M07 Pukkó, ami a kisebbik verziója, ugye az M95-nek, és egy ilyen katonai szabvánnyal ellátott, tipikusan katonai túlélő vonalt segítő késről van szó. Na jó, kezdjük akkor a legfontosabbal, a tokkal. Mert hát tudjátok, hogy nálam ez mindig a sarokkő. Én direkt a lehető legérdekesebb, a kompozitokat kértem, fel voltam készülve, hogy jöhetnek az úgynevezett kötyögő, kotyogó, klotyogó, rotyogó hangok, és az ilyen, tudjátok, emlékeztek a morára, az ilyen hol a késem effektusok jöhetnek majd. Nos, megjött a kés, és teljesen elámultam az első dologtól. Van egy ilyen kis gumigörgő, és a markolat gumírozott TPE anyagához ez egy ilyen bepattintos rendszerként működik. Figyeljetek! Értitek? És minimális lötyögés. Szóval meg lehet ezt csinálni, kedves mora, jól, csak gondolkodni kell egy picit, és egy kicsit fejleszteni kell ezen a tokon. Van neki egy első újtámasz, így aztán a késünket teljesen, tökéletesen tudjuk kivenni, visszarakni, és ugye ezáltal akár fejjel lefele taktikai fogásban is, hogyha úgy gondoljuk, hogy csatlakozunk Schwarzeneggerhez a dzsungelben, akkor simán lehet így is hordani, de akár a felszerelésünkre is fel lehet bármilyen formátumban rakni, adaptálni a dolgot. Kapunk hozzá egy ilyen tépőzáras rendszert, amivel mindenhogyan lehet bonyolítani ezt a dolgot. Van a skandináv népekben egy ilyen, tehát a morának van ez a multi-mount rendszere, az konkrétan már a kötözőszex előszobája, ez egy jóval egyszerűbb történet, és ez jóval egyszerűbben működik. Nekem mondjuk ez annyira nem tetszik, én valami egyszerűbb és stílusosabb patenttal kielégültem volna. Hát Erdélyben vagyunk. Én egy picit egyszerűbb megoldással jobban kibékültem volna, de ez is tökéletesen működik, mint ahogy a felvételeken láthatjátok, de ami a legfontosabb, hogy tökéletesen tartja a kést. Jöhetünk a késhez. Egyértelműen skandináv formáról beszélgetünk, egy igazi pukkóról, ami katonai köntösben van öltöztetve. Kezdjük rögtön a pengével. A pengén, ez már felveszem a szemüveges srácok, mert már nem vagyok az igazi. A pengén van némi macskaszőr, ilyen, hogyha az ember macskával él. A márkajelzésen kívül nem nagyon látok mást, csak ugye a Peltonennek a márkajelzését. Az anyag viszont 80 CRV2.
Van ez a mentsük meg a bolygót, mert rajtunk múlik mozgalom, tudjátok. Tehát, hogy a kompozit újrahasznosított tok, újrahasznosított üveg, ne szarjunk ki marhát, ne használjunk ezt, ne használjunk azt. Nekem ezzel kicsit kezd úgymond tele lenni a pöcsöm, és tényleg kezdek ettől egy kicsit falra mászni. De amikor egy pengén azt olvasom kiírva, hogy újrahasznosított rozsdamentes svéd acél. Na, ezt nem. Tehát a késem az a karom meghosszabbítása, a társam, ami megmentheti az életemet, nem akarok a pengén olyat olvasni, hogy újrahasznosított svéd rozsdamentes acél. Egy pengének a paramétereiben azt akarom olvasni, hogy 80 CRV2, vagy 12 C27, vagy 100 CR6, vagy N690. Az, amit ismerek. Tök mindegy, hogy az, hogy készül, de az, amit ismerek. No, a Peltonen esetében ez is megvan, 80 CRV2, ami egy alacsony krómtartalmú, magas széntartalmú acél. Sokszor szokták, ez a közhiedelemben úgy van, hogy szénacél meg rozsdamentes acél. Nos, srácok, egyik acél sem kifejezetten rozsdamentes, csak jobban ellenáll ugye a korróziónak, és mindegyik acél tartalmaz szenet, tehát ugye ez nem a legfontosabb megfogalmazás, de ha menni akarunk ezzel az árral, szóval ez egy jó minőségű szénacél, ami azt jelenti, hogy nagyon nagy fokú terhelhetőséget kibír, bármilyen élszalagot tökéletesen jól tolerál, és jól ellenáll neki, jó az éltartása és az éltartósága is, könnyű megélezni, ez azt jelenti, és a munkák során kevésbé hajlamos a deformációra, illetve a komolyabb sérülésekre. Ez mind a 80 CRV2. Hátránya viszont, hogy a korrózió nagyon szereti. Éppen ezért kapott ez a kés, ez a modell, ami nálam van, egy Cerakot bevonatot, de létezik ez teflon bevonata is, ez egy Cerakot bevonatos történet, ami viszont ugrasztja a kaparóélt. Erről majd később fogunk beszélni. De most menjünk át a késnek a popójára, ugyanis ez egy TPE, egy hőre lágyuló gumi, egyébként full tanga kés, tehát a kés végig megy egész idáig, a lukig, tehát teljesen full tang késről van szó. A markolat egy nagyon betonbiztos kialakítású markolat, egyszerű, de nagyszerű, és tükörszimmetrikus, tehát bármelyik kézbe fogva ugyanazt az érzést fogja nyújtani, és elől kapott egy ilyen bebordázást is, ami egy nagyon stabil dolgot jelent, igaz, már ha csak akkor is, ha egy jó ideig szorítod, fog jelentkezni egy kényelmetlen dörzsölő hatás. Nedves közegben ez aztán fel tud fokozódni. Kesztyűben nem érzed annyira, nyilvan a katmák biztos kesztyűben használják, viszont nekem egy picit sok, kedves Peltonen. Ettől valami finomabb megoldás lehetne. Maradhat ez a barázdázás, csak ne ennyire durván, mert ez bántja az ujjat. Keményebb munkák esetén egyébként biztosan. Folytott fogásnál is tökéletesen jól használható a kés, jól rá lehet fogni egyébként. Ilyen téren rendben van, nagyon szépen van kialakítva, és skandináv élezés van egy pici élszalaggal és ilyen 20 fok körüli élszöggel, ami hát mennyire jó.
Mint láthatjátok, a keményebb munka baromira fekszik ennek a késnek. Lehet nyúzni. Ez a 4 mm, igen. Szóval ez a 4 mm-es pengevastagság meglepően strapás, nagyon-nagyon jó volt a kést használni. Eszméletlen jól lehet tartani, jól lehet fogni, jól lehet irányítani. A tömegközpontja őnek is nagyjából ilyen első csavar környékén lenne, ha lenne első csavarja, de ugye ez egy ragasztott markolat. Nekem egyébként tetszik. Amikor kivettem a késatokból, feltűnt mennyire borotva éles, és ez azonnal visszajött nekem. Nyilván kíváncsi voltam arra, hogy milyen a faragó metsző képessége a késnek. Hát igen, ez eléggé besztes. Ez jó, ez működik. Kedves Peltonen, baromi jó metszőképessége van, jól irányítható, lehet vele gajjazni, tollasságot nagyon szépen lehet vele faragni, le a kalappal. Tehát a Peltonen tényleg jó, természetesen nyilván kíváncsi voltam arra, hogy az ételfeldolgozás is hogy működik. Ha már a metszésteszt és a tábori feladatteszt működik, nagyjából borítékolható, hogy az ételfeldolgozás is működni fog. Nagyon kényelmesen, finoman, precízen lehet vele dolgozni. A tesztek végére nagyon minimálisan vesztett az éléből. Nyilván egy kis fenés, egy kis bőrös fenés, az visszaadja ennek a késnek a maximális élét. Nagyon jól tartja az élét, a 80 CRV2 egy hihetetlen jó acél. Csak ajánlom mindenkinek, szerintem mi is fogjuk használni a 80 CRV2-t. A penge mindenféle sérülés, csorbulás nélkül végigment, de azért természetesen várjatok, mert ezt is megnézem. Semmi. Nagyon kényelmes, nagyon jó. Egyedül ez a barázdálás, ez a tesztek alatt baromira tudta bántani az embernek a kezét. Sokszor volt az, hogy a munka közben így engednem kellett lazítani, újrafogni, mert tényleg az ujjamon, figyeljetek, ha most így megszorítom, és tartom, kicsit mondjuk így, és ott lehet látni azokat a redőket a kezemen. Ez nagyon csúnyán be tud ivódni, ez szerintem sok. A beszúró képessége nagyon jó.
nyúzható, jól irányítható, faragható, élvezetes vele a munka. Az a hőre lágyuló gumi nagyon tapadós, száraz közegben is betonbiztosan ül be, nedves közegben szintén nagyon-nagyon jól ül be az embernek a kezébe. És hogy nehogy az legyen, hogy azt mondjátok, hogy megvett a Peltonen kilóra, hogy benyart a Peltonennek, meg egyéb hasonló, akkor mondjuk egy-két negatívumot is. Én tisztában vagyok azzal, hogy a 80 CRV2 nagyon szereti a rozsdát, és ezért aztán a bevonat az egy fontos dolog. Viszont azt kell, hogy mondjam, srácok, nézzétek meg a közeli képet, ez ugye egy komolyabb teszt végeredmény, amit most láthattok. Ez a szerakott bevonat, ez lekopik. Viszonylag hamar. Látjátok most az új kés és a régi kés közötti különbséget, ez lekopik. Tehát onnantól kezdve viszont a feladatát nem fogja ellátni, mint hogy védje a korróziótól a kést, és ezért olyan dolgot bukik a Peltonen, mint a kaparóél. Persze nyilván azt mondja a cég, hogy a kés érével nyugodtan lehet hintani a sziklavetőt. Ez egy örök vitatéma, én senkit nem fogok lebeszélni erről, soha nem fogom a késem érével hintani a sziklavetőt. A kőmosás vagy a DLC bevonat is egyébként védi valamilyen szinten a korróziótól a pengét, és kaparó élt is hagy rajta, még ha a kőmosás nem is teljesen perfektet, de ennél, mert ez ugye pont a semmi, csak jobbat tud hagyni. Egyébként az új nyakkés modellje, vagy nyakba való kés modellje a Peltonennek már kaparóéllel készül. Én azt mondom, hogy szerintem lehetne ezen gondolkodni 30 év távlatában, hogy ez a bevonat, a szerakott bevonat túlélő késként semmiféleképpen sem működik, mert hogyha használjátok, akkor le fog kopni, és alatta már ott lehet a korrózió. Tehát állandóan kenni kell, ugye én, nyilván nekem ugye mindig ugye az ezen műszerolajam van, és avval szoktam kenegetni, most is lehet látni a pengén, hogy van rajta olaj. Helyrehozta a renoméját a skandináv tömeggyártott késeknek, mert legyünk őszinték, ez is olcsó alapanyagokból van összerakva. Ez is egy ilyen viszonylag pofon egyszerű gyártási technológiával elkészült kész. Viszonylag. Én már láttam, hogy mi van mögötte, viszonylag. Nyilván jó pár év kellett ahhoz, hogy ez kiforjon. De használhatósági értékében semmiben sem marad el a morától a Peltonen. Semmiben sem marad el. Vagy a többi skandináv késtől megmerem kockáztatni. Baromi jól működik. Nekem ez az anyag, egyébként ez a TPE anyag jóval komfortosabb, mint a fröccsöntött műanyag markolatok, és egyébként kényelmes is, nagyon sok rezgést képes elnyelni. Mondom, ez a bordázás, ez annyira nem, de hát kinek a pap, kinek a papné. Összességében véve, kedves Peltonen, én nagyon örülök ennek a késnek és a lehetőségnek, hogy kipróbálhattam. Szerintem egy nagyon jó kés. Heim Tankred fogalmazta meg, hogy most ilyen Peltonen őrület van Magyarországon. Nem csak Magyarországon, mindenhol, mert a Peltonen sorra megpróbál minden influencerhez eljutni, vagy releváns emberhez eljutni, hogy mutassa be a termékét, szeretne bevonulni a köztudatba, és ez nagyon jól működik ennél a késnél. És ez nagyon jól működik a Peltonennek, mert a kései egyébként tényleg jók. Kint úgy hirdetik ezt a kést, a legjobb $100 alatti kés, és kint nyugaton a $100 alattit azt low budgetnek szokták nevezni. Érdekes dolog egyébként tényleg, hogy nálunk a Mora 3-5 ezer forintos kés a low budget, afölött már nem beszélünk arról, nem is értem, amikor egy Meki menü már 3000 forint, lényegtelen. Szóval kint ez egy low budget késnek számít. Természetesen Magyarországon, ahol 27%-os az áfa, ez a kés sem $100 alatti, hanem jóval fölött, ilyen 46-47 környékén van. Megéri az árát, mert jó kés. De nem mondom azt, hogy 46-47 magasságában nem találsz hozzá hasonló késeket, amik legalább ennyire jók. Egy választásnak jó, aki szereti a katonai beütésű, taktikai beütésű skandináv késeket, klasszikus skandináv késeket modern köntösben, annak mindenféleképpen egy életszerű választás. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha igen, dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, találkozunk nem sokára, sziasztok!